Én nem egyedül szeretnék itt lakni, élni, dolgozni, hanem azt szeretném, hogy többen legyünk is. A székelyföldi Szabó Borbála szívesen osztja meg vágyait, álmait mindazokkal, akik betérnek portájára. Nem csoda, hiszen úgy érzi, révbe ért. Hosszú külföldi tartózkodása után ugyanis újra megtalálta igazi otthonát egy felsősófalvi parasztházban. Én 1990-ben mentem el Hollandiába. Hát a vásárhelyi események is közrejátszottak, hogy én akkor nagyon elkeseredtem, és azt mondtam, hogy akkor mégse itthon. Aztán nagyon hamar rájöttem, hogy annyira honvágyas vagyok, hogy minden éjszaka azt álmodtam, hogy jövök haza. És jöttem repülővel, jöttem buszon, jöttem vonaton, és akkor az utolsó kilométereket gyalog itt a hegyek között, és mikor beláttam a faluba, akkor mindig felébredtem. Szabó Borbála 19 év után 2009-ben telepedett haza szülőföldjére, a székelyföldi Sóvidékre. Legnagyobb álmát, hogy élő tájházat hozzon létre, egy LEADER pályázat segítségével valósította meg. Több éves munkával összegyűjtötte a vidéken még fellelhető népi értékeket, és mára megalapította a Hagyományos Mesterségek Házát Felsősófalván. A ház egyik legnagyobb értéke a festett bútorzat. Ezeket a híres vargyasi bútorfestő család egyik tagja, Sütő István készítette. Nagyon örvendek, már itt egy olyan együttes alakult ki, ami nem tudom, hogy még hány adatik meg az életbe számomra. És hát nagyon örvendek, hogy itt a Sóvidéken, ahol sajnos a pénzébármi mentalitás nagyon teret hódított. Itt vannak olyan emberek, mint Szabó Bori, akik megpróbálnak a hagyományokhoz, a gyökerekhez visszatérni. A tájház avatója előtt egy nappal még nagy volt a sürgésforgás, hogy minden rendben legyen másnapra a jurtásportán. A jurta az azért van, hogy együtt üljünk körbe, énekeljünk, meséljünk, beszélgessünk, ünnepeljünk együtt. A fiatalember, aki a jövőben a gondnoki feladatokat látja el, azt mondja, szerencsésnek érzi magát, hogy részt vehet ebben a munkában. Úgy éreztem, hogy én ehhez az időmből hozzá tudok járulni, hogy ezt tovább építsük, egy közösségi teret. Az ugyancsak gondnoki feladatokkal megbízott Beáta a néphagyományokról szeretne minél több ismeretet szerezni munkája során. Szeretnék a hagyományokról tanulni, mert nagyon fontosnak találom, hogy a hagyományainkat őrizzük, mert ez ebben a rohanó világban egyre inkább úgy érzem, hogy el van laposodva, el van felejtve. Ezek már az élő tájház avatójának ünnepélyes pillanatai az udvaron felállított jurtában. Az Úr Jézus Krisztusnak kegyelme, az Atyának szeretete, a Szentlélek megáldó és megszentelő ereje legyen és maradjon mindnyájunkkal. Alapítója nem múzeumnak, hanem élő, a hagyományos mesterségeket őrző és továbbadó háznak szánta a létesítményt, ami már az avató napján betöltötte rendeltetését. A székely öltések, azok változatosak. Olyan darab is van, amelyiken 14 féle öltést tudtam használni, alkalmazni, és akkor ezért nem unalmas. Míg a lányoknak a helybéli Nemes Margit a barrás technikáját magyarázza, a szövőszéknél egy idős asszony szorgoskodik. Az udvaron pedig a bútorfestést próbálhatják ki a gyerekek. Hát én is tiszta kék vagyok. Végre kaptam egy jó elő. Lefestem kékkel az alapot, mert az a bácsi azt mondta, és mikor megszárad, rajzol rá mintát. Lefestem zölddel és pirossal, hogy jól kimutassa az alakját. És így lesz ez a jövőben is, hiszen az itt szervezett táborokkal, foglalkozásokkal a népi mesterségek őrzőinek új generációját szeretné kinevelni a ház alapítója.